Hát sziasztok srácok, én Szufnak vagyok, és ebben a mai videóban visszatekünk a Super Survivor negyedik részébe. Öm, Ebben a videóban én azt terveztem, hogy elmegyünk falut keresni, egyben még a házat így elkezdjük megalkotni. Nem raktam ki, sajnos srácok, egy mi az, választási lehetőséget, hogy megszavazzátok, hogy milyen stílusú ház legyen. Én azt mondtam, miért is ne legyen egy japán, hogyha már ilyen szép területen vagyunk, és ugye a Jersey fák. És mint látjátok, történt egy kis változás, annyi, hogy lett birkáink, meg még több beadott anyag a házra. De mindegy srácok, elmegyünk most keresni egy falut, mégpedig hát nem tudom hogy. Nézzük most milyen blokk, merre vagyunk. Nem csak úgy random kerestélni. És remélhetőleg találunk persze. Uh, én azt mondom, merre megyünk, merre megyünk. Nem tudom, csak megyek így amúgy össze-vissza. Szóval meg kaja van nálunk? Akkor minden van? Nem tudom, csak eljövök erre. Na miért ne? Egyébként is ezek annyi, hogy bekapcsoltam a Keep Inventory-t. Öm, Meghaltam lent a bányába, és majdnem elvesztettem minden cuccomat. Hál' Istennek emlékeztem, hogy hányos koordinátán, de ezzel ti is vigyázzatok meg. Tudom, hogy most Super Survival, azt mondtam, hogy nem tudom, hogy mondtam ilyet, hogy nem lesz helyző, de én szerintem nem mondtam egyébként azokat földből, mert nem alig tudok én játszani, és futkározni fel a világban. Ott egy falu. Majdnem bementem az erdő felé. De várjunk csak. Hát ez nagyon közel van a házhoz. Az, hogy hozunk el innen falusikat, az más kérdés, de amúgy falusi központot ide is építhetnénk. Vagy ide a közelbe. Bemegyünk és alszunk egyet. Vagy batyú, azt mondjuk elviszem. Ne! Hagyjad békén a falusi jaimat, kérlek. Azt is elviszem. Meg ezeket a sok kenyeret. Kösz a térképészeszalakat is. Nézzük még erre mik vannak. A vasgólemet nem akarom annyira megölni. Mert hát nem tudom, nem vagyok én ilyen gonosz. Még egy batyúnál nem kell. Ezért nem olyan nehéz kraftolni. Akkor itt ezt elvisszük, az alma jó lesz aranyalmának, majd lesz arany farmunk. Meg amúgy a búzákat is elvisszük persze. Gyorsan. Az, hogy hogy fogom elhozni a falusiakat, azt nem tudom. Mert én amúgy oda szeretnék egy falusi kereskedőközpontot. És kiszedek egy csomó olyan munkát, mindenfélét.
Jó. Találtunk falut, nem is olyan messzi. Szóval, most visszatom az Afkinból, szóval itt van egy vándorkereskedő. Ami elég gyapa árakért tud adni, szóval... Na, gyertek ide. Ó, ez az! Ez az vasgólem! Jól csinálod, tesó! Az igen! Ez most megdög lesz. Nem akartam rossz. Eskü nem akartam rossz. Oké. Szóval srácok. Ó, répa? Sima búza, egy kis ilyet is elviszünk. Búzat ezt elviszünk. Lávató! Apropó lávató! Átmegyünk a nedőrbe. Csak valahogy... Nem. Hát amit tudunk srácok csinálni, az olyan könnyű. Idejövünk. Szia Creeper haver. Szia. Köszönöm szépen, Bargás. Arról... Nem! Jó, már oké, inkább visszamegyünk. Inkább csak visszamegyünk. Azt mondja, hogy szépen haladunk visszafele. Amúgy ez egyenest a házamnál van, szóval csak egyenesen kell menni. Az mondjuk eléggé jó. Főleg úgy, hogy hát bárhova építettük azt a falusok azt mondta, de én majd oda a házam mellé közelébe szeretném. De nem az, itt az 1.21.5 srácok, itt az új verzió. Majd el akarok menni kalandozni és új malacokat találni. Meg mindenféle, ugye itt van ez. Meg mi a neve? Avar. Ez amúgy nagyon feldobja, úgymond a erdőket, meg amúgy minden. Nagyon szépen néz ki. Add bele egy kis szín. Jó, igaz, hogy a minden barna itt a fáknál, de add bele azért. Szóval srácok, igaz, hogy úgy terveztem, hogy a házat elkezdjük, de szerintem ez nem egészséges. No mindegy. Szóval srácok. Minecraft. Ehhez azért már tehetség kell. Szóval gyorsan lepakolok. Lepakolás. És itt a helyünk. Így. És. Ez kell. Öm, kell még. Ez. Ezt megfáztam. Így. Idejövünk. Ez szépen ide. A csirkéket. Hát nem kapunk sok mindent. De szaporítjuk. Utána ide jövünk. Rárakjuk a cukornádat. Felmegyünk oda. De hogyha már felmegyünk, ezekből így gyorsan csinálunk egy kicsi lépcsőrendszert. Így. Nem tudom, hogy először oda föl kéne jutni. Ez is tehetségkel. Jó, most erre.
Vannak ezek a sziromvirágok, vagy micsodák. Meg a vízszíne is már megváltozott. És fönt vagyunk, srácok. Itt vagyunk. Aha, éhesek vagyunk. De ez nem is egy rossz terület. Ezeket a fenyő, vagy a cserszafákat levágjuk, és amúgy ide. Szóval még gyorsan meg is csináljuk. Ezeket így. Úgy. Szerint se veszni fák. Nem. Ez. Úgy mi? Még itt van 3. Milyen 3, Istenem. Van ez a fa. Úgy. Azt nem ütjük ki, mert azon méhek vannak, és nem bánjuk a méheket. Aztán ez amúgy itt jó lesz. Ez itt nem lesz olyan van. És visszaültetünk pár fát, mert, mert nem értjük csak így a fákat. Oda, nem jó is lesz. És most valahogy le kell jutnunk. Még pedig lépcsőszerűen ezt meg is tudjuk szépen oldani. A szeplényeket frontéret felszedjük. És írni. Ezt is. Akkor megkezdjük a leutat. Nem tudom ezt, hogy fog kinézni. Igen. Igen, gondoltam, hogy bud után. Ebből most szerintem csak egy szimpla montázs lesz, mert... Mit de mondjak? Áú. Megvan a feljáró a házunkhoz. Még az, hogy hogy fogjuk ezt jobban megcsinálni. Most nem tudom. Most csinálok. Amennyi ládát csak tudok, de... Ő már csináltam 4 ládát. Mi van? Ö, Hát jó. Lesz, hogy már lehet ilyet csinálni. De elkezdem kiütni a lávát. Ládát. Sérült láda. Jó van, oké, végül is. És még srácok annyit akarok csinálni, hogy pedig gyorsan még begyűjtjük a csirkék, tojtak a tojást. Tojtak hát. Jó, van még egy csirkénk. Levetjük még ezt a kis veteményes kertet. Elültetjük az többi magot. Megetetjük a csirkéket. Gyertek, barik. Gyertek mindnyájan. Gyertek enni. Mindenki javat? Akkor mindenki javat. Jó. És így. Kell nekünk a bőr.
Csinálunk papírt. Papírból csinálunk könyvet. Könyv... Nem. Csak egy könyv kell. Jó, mindegy, oké. Vissza már. Picikét. Um, Enchanting asztalt, meg amúgy nem akarom annyira lerakni. Úgymond sehova még, szóval ide elrakjuk. Hanem a portált akarom megcsinálni. Meg pedig nem máshova. Szerintem ide jó lesz. Ide jó lesz, hogy el is kezdjük a lapokat. Oda egy. Oda egy. Tedd már rá. Oké. Ez kész van. Így. Zöldnek ajánlunk. Majd akkor ledőlve, amikor oda megyünk. Oké. Kész vagyunk? Hát persze. Persze. Oké. Nem akar átdobni. Ez most komoly. Lepakolhatjuk. És srácok, szerintem, ha tetszett nektek a videó, akkor nyugodtan nyomassatok rá egy lájkot és iratkozzatok fel. Megpróbálom minél gyorsabban megvágni ezt a részt, de addig is én Szufraki voltam. Sziasztok!